Jaj, az 5-ös BMW-vel, előző az SL Mercivel. Megjön a Zsolti a 6-os BMW-vel, megelőzöm az SL Mercivel. Jaj, 5-ös BMW, SL Mercedes, vezess tovább Szentlőrinc felé. Király Ádám! A 6-os úton Királyágyára felé, 280 a végsebesség. Mert a 6-os úton Szigetvár felé, 280 a végsebesség. Mert jön a Zsolti a 6-os BMW-vel, megelőzöm az SL Mercivel. 6-os BMW, SL Mercedes, 280 a végsebesség.